Ledobálok darabokat az asztal mellé. Kedvesen nézek rád. Fel szeretném kelteni a figyelmet. Ütögetem a lábam, mostanában már halkan suttogok, ha csendet kérnek. A csend csak a halk suttogás mellett hallható. Tegnap azt mesélték, fehér túlméretezett gyermek koporsót vittek a Dohány utcán át. A csörgetéssel nyugtatom meg magam. Mellettünk három fiú kártyázik a Blaha Mekiben, húszasok vannak az asztalon, feszült a hangulat. Csörgetem a tárcámban, tegnap vettem, amikába készülünk vizet veszel, dünnyögést érzek a hátunk mögött, a csörgetéssel nyugtatom meg magam. Egészen a 32-esekig csörög. Innentől kereken 6 órán át feldolgozható a hiány. Igyekszem önző lenni, nem beszélek Istenről. Arról sem, hogy a terek megszűnnek létezni, mikor nem nézem őket, és csak olyankor lesz súlyuk, hogyha rájuk lépek. Tegnap kedves rokonok magyarázták a gyász feldolgozási folyamatát. Nem értem. Szürkének kéne lennie, talán nem fehérnek. Ráncos házak jutnak eszembe róla. A pult mellől üvöltést hallunk, most kér, aki kér, aki nem az így járt. Mindjárt bemegyek, bedobom a felesem, mindjárt bemegyek, bedobom a felesem. Miért mész, hova mész, én is mindjárt kimegyek a budiba, sok a zene, vágod a basszus, a cucc, meg a fény, meg a srácok. Vedelem a sörémet, lefütöm a köreimet, hesszel egy barnakkal, tolok rajta kettőt jobbra, kettőt balra. Veretem a terepen, de alig-alig állok a basszus, a cucc, meg a fény, meg a srácok. Rám néz, oda megyek, táncolj, hülye gyerek, élem. Betemet az ütem a zene, tekerek, de tényleg. Cégi szünet, ilyenek a kapu előtt állok, a basszus, a cucc, meg a fény, meg a srácok. Ajlas, blázok, jó lesz, srácok. Kettőt balra, kettőt látok. Szétvisz a füst, meg a dubstep drop, techno, goa, meg a downtempo, kattog az állkapcsáj, can't stop. Csak még bemegyek, bedobom a felesem, hűvös a teraszon, motozás lesz, arom jó sztori lesz ez. Bárhova nézek, bárhova járok, bárhova nézek, bárhova járok, mára nem menjünk. Csörgetném a tárcámban, tegnap vettem, azzal nyugtatnám magam. Fehér túlméretezett gyermek koporsót visznek osztrák népviseletben a Dohány utcán át. Ha elmúlt 10 éves, már szürkében kéne lennie. Amíg elsétálunk, szorítok neki, hogy át tudja verni Istent. Tekerés közben kedves rokonok magyarázzák a hiány és a veszteség közötti különbséget. Nem értem. Rágyújtok a gangon, a reggel szétszedi újra, most rossz a magány, és rossz a kilincsen a bőröm. Most nem megy a régi, nem megy a jól betanult. Most nem megy a régi, nem megy a jól betanult. Mellettünk három fiú kártyázott a Blaha Mekiben, húszasok voltak az asztalon, meg feszült hangulat. Az az épp ott jó, sose volt velem úgy hagyott magamra, és azóta úgy nézek mindenre, mint aki átvágyódik valahova máshová, aztán néha visszavágyódom magamba. De beszélhetünk ennyit a négy hiányról. Ha alkoholt iszom, ha szívok, mi megtanultunk jól nevelten nem meghalni. De beszélhetünk egy nyíltan így hiányról, hogy tulajdonképpen ki mit hiányol, ha bárhova nézek, a bárhova járok, a basszus, a cucc, meg a fény, meg a srácok, ahogy egymás elé teszik a lábukat, csendben kopognak a padlón, tele van alatta az élet. De beszélhetünk egy nyíltan így hiányról, amint megint már is jönnek, és a külső zaj része lesz a csöndnek.